Giulia! Figyelj, várj, beszélnem kell veled. Nem lehet, várnak otthon. Semmi kedvem egy újabb veszekedéshez. Értsd meg! Ne, légy szíves, Giulia! Szeretném, ha bíznál bennem egy kicsit. Megőrülök, ha a kétségbe vonod... Elég, elég! Hallani sem akarom. Jól van. Jól van. Ahogy akarod. Nem tudod megérteni, hogy nekem is nagyon fáj? Mielőtt megismertelek, minden virágos volt. Voltak jó dolgok, meg rossz dolgok. De mióta megismertelek, pokol lett az életem. Ez nem igaz. Giulia, nem igaz, csak azért mondod, hogy megbánts. Akarod, hogy elmenjek? Elmegyek, jó? Nem, de látod, hogy... Figyelj, hagyjuk ezt az egészet. Giulia, kérlek. Bocsáss meg, Giulia. Nincs más nő az életemben. Nem. Antonio, légy szíves. Nem érted, hogy te vagy az egyetlen nő? Nem akarod megérteni? Nem, Antonio, légy szíves. De igen. Giulia, szeretlek. Szeretlek meg. Megőrülök, érted? Nem létezik más nő az életemben. Mondd, hogy te is szeret. Mondd. Antonio. Hát persze, hogy szeretlek. Igen. Antonio. Antonio. Légy szíves, ne itt. Drágám, megbolondultál? Megőrülök, érted? Megőrülök. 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 Legszebb gyerekünket még nem neveltük fel. Legszebb napunkat még nem éltük meg. A legszebbet, amit mondani akartam, még nem mondtam el. Halló? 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 Giulia. Antonio vagyok. Csak azt akartam mondani, hogy bármi történik is. Bármi. Én mindig szeretni foglak.